Bonjour à tous, bienvenue. Serge Rombi üdvözli Önöket a Business Planetben. Gondolták volna, hogy a REACH, a vegyipari termékek biztonságos gyártását és felhasználását szabályozó uniós keretrendszer valódi üzleti lehetőségeket is rejt a kis- és középvállalkozások számára? Lássuk! De belles opportunités de business pour les PME, regardez. Ez a brit középvállalkozás PVC-ből készült ragasztószalagokat gyárt, amelyek nem tartalmazzák az ilyen anyagok lágyítására hagyományosan használt ftalátokat. Kezdetben úgy tűnt, a REACH betiltja majd a ftalátokat, ez a vállalkozó pedig megragadta a lehetőséget. Tudni akartam, hogy ha kiváltom a ftalátokat, olyasmivel teszem, ami hosszú távon fenntartható. Nem lett volna értelme egy másik hasonló anyagra vagy termékre váltani, amely ugyanúgy egészségügyi kockázatot jelent. Ezért a váltásnál a REACH ajánlásaira támaszkodtam. Ezeknek a termékeknek az a további előnye, hogy nagyon hatékonyan tapadnak, így nem gyűlhetnek össze alattuk a mikrobák. Ráadásul a ftalátmentes ragasztószalagok nem drágábbak a konkurenciánál, ezért egyre nagyobb rájuk a kereslet. A gyártó forgalma folyamatosan növekszik. Az új termék bevezetése azzal járt, hogy 7 új munkavállalót kellett felvennünk a gyártásra és a forgalmazásra. A bevételünk 20%-kal nőtt, ami nagyjából 1 millió fontot jelent évente. Hogy többet tudjunk meg a REACH szabályozásról, a prágai Dunaházba látogattunk, ahol a téma egyik legnagyobb európai szakértőjével találkoztunk. A REACH szerint a gyártó vagy importáló cégnek kell bizonyítania a vegyület ártalmatlanságát. A veszélyes anyagok alkalmazását csak korlátozott mértékben engedélyezik. Az eljárás több lépcsős, az első a vegyületek regisztrációja. A REACH regisztráció a legfontosabb dolog, amit meg kell tenni, ha egy vegyületet piacra akar dobni az ember. Már ha versenyben akar maradni, mert REACH regisztráció nélkül ez nem lehetséges. Ha tudni akarja, az ön vállalkozását érinti-e a szabályozás, forduljon az Európai Vegyi Anyag Ügynökséghez, Magyarországon pedig az Országos Kémiai Biztonsági Intézethez. Különböző ismertetőket, dokumentációt, jogi felvilágosítást kérhetünk. De az iparági szervezetek gyakran a szektorra érvényes pontos információkkal rendelkeznek, ami az adott helyzetben még hasznosabb lehet. A siker kulcsa a REACH szabályok megértése, az ingyenes tanácsadás igénybevétele és a biztonságosabb vegyi anyagok nyújtotta lehetőségek kiaknázása.